a cup of tea, egy csésze tea. A short story written by Katherine Mansfield and read for you in both Hungarian and English. Rosemary Fell was not exactly beautiful. Rosemary Fall nem volt kifejezetten szép. No, you couldn't have called her beautiful. Nem lehetett volna őt szépnek nevezni. Pretty? Well, if you took her to pieces. Csinos? Nos, ha darabokra szednéd. But why be so cruel as to take anyone to pieces? De miért lennénk olyan kegyetlenek, hogy darabokra szedjünk valakit? She was young, brilliant, extremely modern, exquisitely well-dressed, amazingly well-read in the newest of the new books, and her parties were the most delicious mixture of the really important people and artists' quaint creatures, discoveries of hers, some of them too terrifying for words, but others quite presentable and amusing. Fiatal volt, ragyogó, rendkívül modern, kifinomultan öltözött, és elképesztően tájékozott az. Újabbnál újabb könyvek világában, valamint a buliai a legfinomabb keverékei voltak az igazán fontos embereknek és művészeknek, furcsa lények, az ő felfedezései, némelyikük kimondhatatlanul ijesztő. Mások viszont egészen elfogadhatóak és szórakoztatóak voltak. Rosemary had been married 2 years. Rosemary 2 éve volt házas. She had a duck of a boy. Volt egy imádnivaló kisfia. No, not Peter, Michael. Nem Péter, Michael. And her husband absolutely adored her. És a férje teljesen imádta őt. They were rich, really rich, not just comfortably well off, which is odious and stuffy and sounds like one's grandparents. Gazdagok voltak, igazán gazdagok, nem csak kényelmesen jómódúak, ami kellemetlen és unalmas, és olyan, mint a nagyszülők élete. But if Rosemary wanted to shop, she would go to Paris as you, and I would go to Bond Street. De ha Rosemary vásárolni akart, elment Párizsba, ahogy te vagy én elugranánk a Bond Streetre. If she wanted to buy flowers, the car pulled up at that perfect shop in Regent Street, and Rosemary inside the shop just gazed in her dazzled, rather exotic way, and said, Ha virago cat a cart venny, a coxy magalta tokalits azletnal Regent Streeten, és Rosemary az üzletben csak bámult a káprázattól elvarázsoltan, kissé egzotikus módon. És azt mondta, I want those and those and those. Give me 4 bunches of those. And that jar of roses. Yes, I'll have all the roses in the jar. No lilac. I hate lilac. It's got no shape. Ezeket és azokat kérem. Adjon nekem 4 csokrot ezekből. És azt a rózsákkal teli vázát. Igen, kérem az összes rózsát a vázában. Ne legyen orgona. Utálom az orgonát. Nincs formája. The attendant bowed and put the lilac out of sight, as though this was only too true. Lilac was dreadfully shapeless. Az eladó meghajolt, és eltette az orgonát, mintha ez teljesen igaz lenne. Az orgonának tényleg borzalmasan formátlan a kinézete. Give me those stumpy little tulips, those red and white ones. Adja nekem azokat a tömzsi kis tulipánokat, azokat a piros-fehér színűeket. And she was followed to the car by a thin shop girl staggering under an immense white paper armful that looked like a baby in long clothes. És egy vékony bolti eladólány követte őt a kocsihoz, aki egy hatalmas, fehér papírba burkolt csomag alatt tántorgott, ami úgy nézett ki, mint egy hosszú ruhába öltöztetett csecsemő. One winter afternoon, she had been buying something in a little antique shop in Curzon Street. Egy téli délután valamit vásárolt egy kis antikváriumban a Curzon Streeten. It was a shop she liked. Ez egy olyan bolt volt, amit kedvelt. For one thing, one usually had it to oneself. Egyrészt általában egyedül lehetett ott lenni. And then the man who kept it was ridiculously fond of serving her. És az a férfi, aki vezette, nevetségesen örömmel szolgálta ki őt. He beamed whenever she came in. Ragyogott az arca, valahányszor belépett. He clasped his hands.
He was so gratified he could scarcely speak. Összekulcsolta a kezét. Annyira elégedett volt, hogy alig tudott megszólalni. Flattery, of course, all the same, there was something. Hízelgés, természetesen, Demetrius volt beni valami. You see, madam, he would explain in his low, respectful tones, I love my things. Tudja, asszonyom, magyarázta halkan, tiszteletteljes hangon, szeretem a dolgaimat. I would rather not part with them than sell them to someone who does not appreciate them, who has not that fine feeling which is so rare. Inkább megtartom őket, mint hogy eladjam valakinek, aki nem értékeli, akiben nincs meg az a finom érzék, ami olyan ritka. And, breathing deeply, he unrolled a tiny square of blue velvet and pressed it on the glass counter with his pale fingertips. Majd mély levegőt véve kicsavart egy kis kék bársonyszöget, és sápadtul hegyeivel a pult. Üvegére nyomta. Today, it was a little box. He had been keeping it for her. Ma egy kis doboz volt. Ezt neki tartogatta. He had shown it to nobody as yet. Még senkinek sem mutatta meg. An exquisite little enamel box with a glaze so fine it looked as though it had been baked in cream. Egy gyönyörű, zománcozott kis doboz, amelynek máza olyan finom volt, mintha tejszínben sütötték volna. On the lid a minute creature stood under a flowery tree, and a more minute creature still had her arms around his neck. A fedelén egy apró lény állt egy virágzófa alatt, és egy még kisebb lény átkarolta a nyakát. Her hat, really no bigger than a geranium petal, hung from a branch. It had green ribbons. A kalapja, ami tényleg nem volt nagyobb egy muskátli sziromnál, egy ágról lúgott, zöld szalagokkal. And there was a pink cloud like a watchful cherub floating above their heads. És volt ott egy rózsaszín felhő, mint egy figyelő kis angyal, ami a fejük felett lebegett. Rosemary took her hands out of her long gloves. Rosemary kihúzta a kezét a hosszú kesztyűjéből. She always took off her gloves to examine such things. Mindig levette a kesztyűjét, hogy megvizsgálhassa az ilyen dolgokat. Yes, she liked it very much. Igen, nagyon tetszett neki. She loved it. It was a great duck. Imádta. Egy igazi kis kincs volt. She must have it. Meg kellett szereznie. And turning the creamy box, opening and shutting it, she couldn't help noticing how charming her hands were against the blue velvet. Ahogy forgatta a krémszínű dobozt, nyitogatta és csukogatta, nem tudta nem észrevenni, milyen bájosak a kezei a kék bársonyon. The shopman, in some dim cavern of his mind, may have dared to think so too. A boltos elméjének valamilyen homályos zugában talán ugyanígy gondolta. Forháltuk a pencil, leant over the counter, and his pigil bledless fingers crept timidly towards those rosy, flashing vines, as high murmured pently. Elővett egy ceruzát, áthajolt a pulton, és sápadt, vértelen ujjai félénken közeledtek a rózsaszín, ragyogó kezek felé, miközben gyengéden mormolta. If I may venture to point out to Madam, the flowers on the little lady's bodice. Ha megengedné, hogy felhívjam a figyelmét, asszonyom, a hölgy ruháján lévő virágokra. Charming Rosemary admired the flowers. Bájos, csodálta meg Rosemary a virágokat. But what was the price? De mi az ára? For a moment the shopman did not seem to hear. Egy pillanatra úgy tűnt, a boltos nem hallotta. Then a murmur reached her. Aztán egy halk mocsogás jutott el hozzá. 28 guineas, madam. 28 guinea, asszonyom. 28 guineas. Rosemary gave no sign. 28 guinea. Rosemary nem mutatott semmi érzelmet. She laid the little box down. She buttoned her gloves again. Letette a kis dobozt. Újra begombolta a kesztyűjét. 28 guineas. Even if one is rich. 28 guinea. Még ha gazdag is az ember. She looked vague. Kiss Elravet. She started at a plitterma te a ketleleik a pillen pen above teshop manesh head, and her voice was dreamy as she answered,
egy kövér teáskannára merett, ami olyan volt, mint egy kövér túka boltos feje fölött, és álmodozó hangon válaszolt. Well, keep it for me, will you? I'll. Nos, tegye el nekem, jó, én majd. But the shopman had already bowed, as though keeping it for her was all any human being could ask. De a boltos már meghajolt, mintha ez lenne a legkevesebb, amit valaki kérhet tőle. He would be willing, of course, to keep it for her forever. Természetesen hajlandó lett volna örökre megőrizni neki. The discreet door shut with a click. A diszkrét ajtó kattanva becsukódott. She was outside on the step, gazing at the winter afternoon. Kint állt a lépcsőn, és a téli délutánt figyelte. Rain was falling, and with the rain it seemed the dark came too, spinning down like ashes. Eső esett, és az esővel együtt mintha a sötétség is leereszkedett volna, mint a pernye. There was a cold, bitter taste in the air, and the new lighted lamps looked sad. Hideg, keserű íz volt a levegőben, és az épp felgyulladt lámpák szomorúnak tűntek. Sad were the lights in the houses opposite. Szomorúak voltak a szemközti házak fényei is. Dimly they burned, as if regretting something. Halványan égtek, mintha valamit megbántak volna. And people hurried by, hidden under their hateful umbrellas. Az emberek sietve haladtak el, zűlölt esernyőik alatt rejtőzve. Rosemary felt a strange pang. Rosemary különös szorítást érzett. She pressed her muff to her breast. She wished she had the little box, too, to cling to. A kezét a mufjához szorította. Azt kívánta, bárcsak a kis doboz is nála lenne, hogy abba kapaszkodhasson. Of course, the car was there. She'd only to cross the pavement. Természetesen ott volt a kocsi. Csak át kellett mennie a járdán. But still she waited. De még mindig várt. There are moments, horrible moments in life when one emerges from shelter and looks out, and it's awful. Vannak pillanatok, borzalmas pillanatok az életben, amikor az ember előjön a biztonságos helyről, és körülnéz, és szörnyű. One oughtn't to give way to them. Nem szabadna engedni ezeknek a pillanatoknak. One ought to go home and have an extra special tea. Haza kellene menni, és egy különleges teát inni. But at the very instant of thinking that a young girl, thin, dark, shadowy, where had she come from? Was standing at Rosemaria's elbow on the voice like a sigh, almost like a sob, de abban a pillanatban, amikor erre gondolt, egy fiatal lány, vékony, sötét, árnyékos alak, honnan jött vajon? Állt Rosemary mellett, és egy sóhajszerű, szinte zokogó hang suttogta. Madam, may I speak to you a moment? Asszonyom, beszélhetnék önnel egy pillanatra. Speak to me? Rosemary turned. Velem beszélne, fordult meg Rosemary. She saw a little battered creature with enormous eyes, someone quite young, no older than herself, who clutched at her coat collar with reddened hands, and shivered, as though she had just come out of the water. Egy kis megviselt lényt látott hatalmas szemekkel, valakit, aki egészen fiatal volt, legfeljebb vele egykorú, és vörös kezekkel kapaszkodott a kabát gallériába, reszketve, mintha most mászott volna ki a vízből. Madam, stammered the voice, would you let me have the price of a cup of tea? Asszonyom, hebegte a hang. Megengedi, hogy kérjek egy csésze tea árát. A cup of tea? There was something simple, sincere in that voice. It wasn't in the least the voice of a beggar. Egy csésze tea. Volt valami egyszerű, őszinte abban a hangban. Egyáltalán nem úgy hangzott, mint egy koldusé. Then have you no money at all? Asked Rosemary. Akkor egyáltalán nincs pénze? Kérdezte Rosemary. None, madam, came the answer. Egyáltalán nincs, asszonyom. Jött a válasz. How extraordinary! Rosemary peered through the dusk, and the girl gazed back at her. Milyen különös? Rosemary a szürkületbe merett, és a lány visszanézett rá. How more than extraordinary! Mennyire különös?
And suddenly it seemed to Rosemary such an adventure. Hirtelen Rosemarinek ez egy igazi kalandnak tűnt. It was like something out of a novel by Dostoevsky, this meeting in the dusk. Mintha egy Dostoevsky regényből lépett volna elő ez a találkozás a szürkületben. Supposing she took the girl home? Mi lenne, ha hazavinné a lányt? Supposing she did do one of those things she was always reading about or seeing on the stage, what would happen? Mi lenne, ha megtenné azt, amiről mindig olvasott vagy amit a színpadon látott? Mi történne akkor? It would be thrilling. Is Galma's Len. And she heard herself saying afterwards, to the amazement of her friends, I simply took her home with me. És már előre hallotta magát, ahogy a barátainak csodálkozva mondja, egyszerűen hazavittem magammal. As she stepped forward said Theo that dim person beside her, ahogy előre lépett, és azt mondta a homályos alaknak mellette, Come home to tea with me. Gyere haza teázni velem. The girl drew back, startled. She even stopped shivering for a moment. A lány rémülten hátrált. Még a remegést is abba hagyta egy pillanatra. Rosemary put out a hand and touched her arm. Rosemary kinyújtotta a kezét, és megérintette a karját. I mean it, she said, smiling. Kamolian mondam. Monta mosoliagva. And she felt how simple and kind her smile was. Érezte, mennyire egyszerű és kedves a mosolya. Why won't you come home with me now in my car and have tea? Miért nem jössz? Gyere most velem haza a kocsimmal, és teázzunk. You don't mean it, madam, said the girl, and there was pain in her voice. Nem gondolja komolyan, asszonyom, mondta a lány, és fájdalom csengett a hangjában. But I do, cried Rosemary. I want you to please me. Come along. De igenis komolyan gondolom, kiáltott Rosemary. Azt szeretném, ha velem jönnél. Kérlek, gyere. The girl put her fingers to her lips, and her eyes devoured Rosemary. A lány az ujjait az ajkára tette, és a szemeivel szinte felfalta Rosemaryt. You're not taking me to the police station? She stammered. Ugye nem a rendőrségre visz? Hebegte. The police station? Rosemary laughed out. Why should I be so cruel? A rendőrségre? Nevetett fel Rosemary. Miért lennék ilyen kegyetlen? No, I only want to make you warm and to hear anything you care to tell me. Nem, csak fel akarlak melegíteni, és meghallgatni bármit, amit szeretnél elmondani. Hungry people are easily led. Az éhes emberek könnyen vezethetők. The footman held the door of the car open, and a moment later they were skimming through the dusk. A komornyik kitárta a kocsi ajtaját, és egy pillanattal később már siklottak is a szürkületben. There, said Rosemary. She had a feeling of triumph as she slipped her hand through the velvet strap. Na, itt vagyunk, mondta Rosemary. Diadalérzet fogta el, ahogy a kezét átsúsztatta a bársonyszíjon. She could have said, Now I've got you, as she gazed at the little captive she had netted. Azt is mondhatta volna, most megvagy, ahogy a kisfogjára nézett, akit hálójába ejtett. But of course she meant it kindly. Oh, more than kindly. De természetesen kedvesen gondolta. Ó, még annál is kedvesebben. She was going to prove to this girl that wonderful things did happen in life, that fairy godmothers were real. Be akarta bizonyítani a lánynak, hogy csodálatos dolgok történnek az életben, hogy tündérkeresztanyák léteznek, that rich people had hearts and that women were sisters, hogy a gazdag embereknek is van szívük, és hogy a nők testvérek. She turned impulsively, saying, Don't be frightened. After all, why shouldn't you come back with me? Hirtelen odafordult, és azt mondta, ne félj. Végül is, miért ne jöhetnél vissza velem? We're both women. If I'm the more fortunate, you ought to expect. Mindketten nők vagyunk. Ha én szerencsésebb vagyok, akkor jogosan várhatnád el. But happily at that moment, for she didn't know how the sentence was going to end, the car stopped. De szerencsére abban a pillanatban
mivel nem tudta, hogyan fog végződni a mondat, a kocsi megállt. The bell was rung, the door opened, and with a charming, protecting, almost embracing movement, Rosemary drew the other into the hall. A csengőt megnyomták, az ajtó kinyílt, és egy bájos, védelmező, szinte ölelő mozdulattal Rosemary behúzta a másikat a hallba. Warmth, softness, light, a sweet scent, all those things so familiar to her she never even thought about them. She watched that other receive. Melegség, lágyság, fény, egy édes illat, mindezek annyira megszokottak voltak számára, hogy sosem gondolt rájuk, most pedig nézte, ahogy a másik mindezt magába szívja. It was fascinating. Lenyűgöző volt. She was like the little rich girl in her nursery with all the cupboards to open, all the boxes to unpack. Olyan volt, mint egy kis gazdag kislánya a gyerekszobájában, tele szekrényekkel, amiket ki lehet nyitni, és dobozokkal, amiket ki lehet pakolni. Come upstairs, said Rosemary, longing to begin to be generous. Gyere fel az emeletre, mondta Rosemary, váltva orra, hogy nagylelkű lehessen. Come up to my room. Gyere fel a szobámba. And besides, she wanted to spare this poor little thing from being stared at by the servants. She decided as they mounted the stairs she would not even ring for Jean, but take off her things by herself. Ezen kívül meg akarta kímélni ezt a szegény kis teremtést attól, hogy a szolgák bámulják. Elhatározta, hogy amikor felérnek a lépcsőn, nem hívja Jeannet, hanem maga veszi le a holmiát. The great thing was to be natural. A lényeg az volt, hogy természetes legyen. And there! Cried Rosemary again, as they reached her beautiful big bedroom with the curtains drawn, the fire leaping on her wonderful lacquer furniture, her gold cushions, and the primrose and blue rugs. Itt vagyunk, kiáltotta Rosemary, amikor elérték gyönyörű nagy hálószobáját, ahol a függönyök be voltak húzva. A tűz pattogott a csodálatos lakozott bútorokon, aranypárnáin, és az ibolyaszínű és kék szőnyegeken. The girl stood just inside the door. She seemed dazed. A lány éppen csak az ajtóban állt. Úgy tűnt, kábult volt. But Rosemary didn't mind that. De Rosemary easy, nem zavarta. Come and sit down, she cried, dragging her big chair up to the fire. In this comfy chair. Gyere, mély le, kiáltotta, és odahúzta a nagy székét a tűzhöz, ebbe a kényelmes székbe. Come and get warm. You look so dreadfully cold. Gyere, melegedj fel. Szörnyen hidegnek tűnsz. I daren't, madam, said the girl, and she edged backwards. Nem merek, asszonyom, mondta a lány, és hátrált egy kicsit. Oh, please, Rosemary ran forward. You mustn't be frightened. You mustn't really. Oh, kérlek, futott előre Rosemary. Nem kell félned, tényleg nem. Sit down. And when I've taken off my things we shall go into the next room and have tea and be cozy. Mély le, és amikor leveszem a holmimat, átmegyünk a másik szobába, teázunk és kényelmesen elüldögélünk. Why are you afraid? Miért félsz? And gently she half pushed the thin figure into its deep cradle, és finoman félig betolta a vékony alakot a mély székébe. But there was no answer. De nem érkezett válasz. The girl stayed just as she had been put, with her hands by her sides and her mouth slightly open. A lány úgy maradt, ahogy betették, kezeit az oldalánál tartva, ajkai kissé nyitva. To be quite sincere, she looked rather stupid. Őszintén szólva, elég butának tűnt. But Rosemary wouldn't acknowledge it. De Rosemary nem volt hajlandó elismerni ezt. She leaned over her, saying, Won't you take off your hat? Fölé hajolt, és azt mondta, nem vennéd le a kalapodat? Your pretty hair is all wet, and one is so much more comfortable without a hat, isn't one? A szép hajad teljesen nedves, és sokkal kényelmesebb kalap nélkül. Nem igaz? There was a whisper that sounded like, very good, madam, and the crushed hat was taken off.
Egy suttogás hallatszott, ami így hangzott: nagyon jó, asszonyom, és a dűrött kalapot levették. Let me help you off with your coat, too, said Rosemary. Hadd segítsek levenni a kabátodat is, mondta Rosemary. The girl stood up, but she held on to the chair with one hand and let Rosemary pull. A lány felállt, de az egyik kezével a székbe kapaszkodott, és hagyta, hogy Rosemary húzza. It was quite an effort. The other scarcely helped her at all. Elég nagy erőfeszítés volt. A másik alig segített. She seemed to stagger like a child, and the thought came and went through Rosemary's mind that if people wanted helping they must respond a little, just a little. Otherwise it became very difficult indeed. Úgy tűnt, mint egy gyerek, aki tántorog, és Rosemary fejében átfutott a gondolat, hogy ha az emberek segítséget akarnak, akkor egy kicsit, csak egy kicsit reagálniuk kellene, különben ez igazán nehézzé válik. And what was she to do with the coat now? És most mit kezdjen a kabáttal? She left it on the floor, and the hat too. Ott hagyta a földön, a kalapot is. She was just going to take a cigarette off the mantelpiece when the girl said quickly, but so lightly and strangely. Éppen egy cigarettát akart leemelni a kandallópárkányról, amikor a lány gyorsan, de olyan könnyedén és furcsán mondta: I'm very sorry, madam, but I'm going to faint. I shall go off, madam, if I don't have something. Nagyon sajnálom, asszonyom, de el fogok ájulni. Elájulok, ha nem kapok valamit. Good heavens, how thoughtless I am. Rosemary rushed to the bell. Te jó ég, milyen figyelmetlen vagyok. Rosemary azonnal a csengőhöz sietett. Tea at once, and some brandy immediately. Teát, azonnal teát, és egy kis brandit is rögtön. The maid was gone again, but the girl almost cried out. A szobalány ismét elment, de a lány majdnem felkiáltott. No, I don't want no brandy. I never drink brandy. It's a cup of tea I want, madam. Nem kérek brandit. Soha nem iszom brandit. Egy csésze teát szeretnék, asszonyom. And she burst into tears. És sírva fakadt. It was a terrible and fascinating moment. Ez egy borzalmas és mégis lenyűgöző pillanat volt. Rosemary knelt beside her chair. Rosemary letérdelt a széke mellé. Don't cry, poor little thing, she said. Don't cry. Ne sírj, te szegény kis teremtés, mondta. Ne sírj. And she gave the other her lace handkerchief. És odaadta neki a csipkés zsebkendőjét. She really was touched beyond words. Valóban szavak nélkül is megérintette ez a helyzet. She put her arm round those thin, bird-like shoulders. Átkarolta a vékony, madárszerű vállakat. Now, at last the other forgot to be shy, forgot everything except that they were both women, and gasped out. Most végre a másik elfelejtett félénk lenni, elfelejtett mindent, kivéve azt, hogy mindketten nők, és felkiáltott. I can't go on no longer like this. I can't bear it. I shall do away with myself. I can't bear no more. Nem bírom így tovább. Nem tudom elviselni. Végezni fogok magammal. Nem bírom tovább. You shan't have to. I'll look after you. Don't cry anymore. Nem lesz rá szükség. Vigyázok rád. Ne sírj többé. Don't you see what a good thing it was that you met me? Nem látod, milyen jó dolog volt, hogy találkoztál velem? We'll have tea, and you'll tell me everything, and I shall arrange something. I promise. Teázunk, és elmondasz mindent. Majd én intézkedem. Ígérem. Do stop crying. It's so exhausting. Please, ne sírj tovább. Ez annyira kimerítő. Kérlek? The other did stop just in time for Rosemary to get up before the tea came. A másik épp időben abba hagyta a sírást, hogy Rosemary felállhasson, mielőtt megérkezett a tea. She had the table placed between them. Az asztalt kettejük közé helyeztette.
She plied the poor little creature with everything, all the sandwiches, all the bread and butter, and every time her cup was empty, she filled it with tea, cream, and sugar. Mindent a kis teremtés elé tett, az összes szendvicset, az összes kenyeret és vajat, és ahányszor csak kiürült a csészéje. Újra megtöltötte teával, tejszínnel és cukorral. People always said sugar was so nourishing. Az emberek mindig azt mondták, hogy a cukor annyira tápláló. As for herself, she didn't eat. She smoked and looked away tactfully so that the other should not be shy. Ami őt illeti, nem evett, inkább dohányzott, és tapintatosan elnézett, hogy a másik ne legyen zavarban. And really the effect of that slight meal was marvelous. Valóban csodálatos volt ennek a kis étkezésnek a hatása. When the tea table was carried away, a new being, a light, frail creature with tangled hair, dark lips, deep, lighted eyes, lay back in the big chair in a kind of sweet languor, looking at the blaze. Amikor az asztalt elvitték, egy új lény, egy könnyed, törékeny teremtéskúcos hajjal, sötét ajkakkal és mély, csillogó szemekkel feküdt hátra a nagy székben, édes kábulatban, és a tűzbe bámult. Rosemary lit a fresh cigarette. It was time to begin. Rosemary rágyújtott egy újabb cigarettára, ideje volt elkezdeni. And when did you have your last meal? She asked softly. Mikor ettél utoljára? Kérdezte halkan. But at that moment the door handle turned. De abban a pillanatban megfordult az ajtókilincs. Rosemary, may I come in? It was Philip. Rosemary, bejöhetek? Philip volt az. Of course. Természetesen. He came in. Oh, I'm so sorry, he said, and stopped and stared. Belépett. Ó, nagyon sajnálom, mondta, majd megállt és bámult. It's quite all right, said Rosemary, smiling. This is my friend, Miss Semigond, mondta Rosemary mosolyogva. Ő a barátnőm, Miss Smith, madam, said the languid figure, who was strangely still and unafraid. Smith, asszonyom, mondta a bágyat alak, aki furcsán nyugodt és félelem nélküli volt. Smith, said Rosemary. We are going to have a little talk. Smith. Ismetelt Rosemary. Beszélgetni fogunk egy kicsit. Oh, yes, said Philip. Quite. And his eye caught sight of the coat and hat on the floor. Oh, igen, mondta Philip. Valóban. És megpillantotta a földön heverő kabátot és kalapot. He came over to the fire and turned his back to it. Oda ment a tűzhöz, és háttal állt neki. It's a beastly afternoon, he said curiously, still looking at that listless figure, looking at its hands and boots, and then at Rosemary again. Szörnyű délután van, mondta kíváncsian, miközben továbbra is a bágyat alakot nézte, a kezét és a csizmáját, majd ismét Rosemarire pillantott. Yes, isn't it? Said Rosemary enthusiastically. Vile. Ugye? Mondta Rosemary lelkesen. Szörnyű. Philip smiled his charming smile. Philip eldűvölően mosolygott. As a matter of fact, said he, I wanted you to come into the library for a moment. Would you? Will Miss Smith excuse us? Tulajdonképpen, mondta, azért akartam, hogy bejössz a könyvtárszobába egy pillanatra. Megtennéd, Miss Smith megbocsát nekünk. The big eyes were raised to him, but Rosemary answered for her. A nagy szemek rászegeződtek, de Rosemary válaszolt helyette. Of course she will. And they went out of the room together. Természetesen. És együtt kimentek a szobából. I say, said Philip when they were alone. Explain. Who is she? What does it all mean? Mondd csak, szólt Philip, amikor egyedül maradtak. Magyarázd meg. Ki ő? Mit jelent ez az egész? Rosemary, laughing, leaned against the door and said, I picked her up in Curzon Street. Really, she's a real pick-up. She asked me for the price of a cup of tea, and I brought her home with me. Rosemary nevetve az ajtónak támaszkodott, és azt mondta, felvettem őt a Curzon Streeten. Tényleg, igazi talált holmi. Egy csésze tea árát kérte tőlem, és hazahoztam magammal.
But what on earth are you going to do with her? Cried Philip. De mégis, mit akarsz vele kezdeni? Kiáltotta Philip. Be nice to her, said Rosemary quickly. Be frightfully nice to her. Look after her. I don't know how. We haven't talked yet, but show her, treat her, make her feel. Kedves leszek vele, mondta Rosemary gyorsan. Szörnyen kedves leszek vele. Gonoszkodom róla. Nem tudom, hogyan. Még nem beszéltünk, de megmutatom neki. Kedvesen bánok vele. Megértetem vele. My darling girl, said Philip, you're quite mad, you know. It simply can't be done. Drága lányom, mondta Philip, teljesen megbolondultál. Tudod, ez egyszerűen nem fog menni. I knew you'd say that, retorted Rosemary. Why not? I want to. Isn't that a reason? And besides, one's always reading about these things. I decided. Tudtam, hogy ezt fogod mondani. Vágott vissza Rosemary. Miért ne? Én akarom. Nem elég ez indoknak. És különben is, az ember állandóan ilyen dolgokról olvas. Elhatároztam. But, said Philip slowly, and he cut the end of a cigar, she's so astonishingly pretty. De, mondta Philip lassan, miközben levágta a szivar végét, megdöbbentően szép. Pretty? Rosemary was so surprised that she blushed. Do you think so? I hadn't thought about it. Szép. Rosemary annyira meglepődött, hogy elpirult. Tényleg így gondolod? Én nem is gondoltam rá. Good Lord, Philip struck a match. She's absolutely lovely. Look again. My child. I was bowled over when I came into your room, just now. Istenem, Philip meggyújtott egy gyufát. Abszolút gyönyörű. Nézd meg újra, kislányom. Teljesen lenyűgözött, amikor beléptem a szobádba az imént. However, I think you're making a ghastly mistake. Sorry, darling, if I'm crude and all that. But let me know if Miss Smith is going to dine with us in time for me to look up the Milliner's Gazette. Azonban, szerintem szörnyű hibát követsz el. Bocsáss meg, drágám, ha nyers vagyok és ilyesmi. De szólj, ha Miss Smith velünk vacsorázik, hogy előkeressem a kalaposok újságját. You absurd creature, said Rosemary, and she went out of the library, but not back to her bedroom. Te bolond teremtmény, mondta Rosemary, és kiment a könyvtárszobából, de nem a hálószobájába ment vissza. She went to her writing room and sat down at her desk. A dolgozószobájába ment, és leült az íróasztalához. Pretty, absolutely lovely, bowled over. Her heart beat like a heavy bell. Szép, abszolút gyönyörű, teljesen lenyűgözött. A szíve úgy vert, mint egy nehéz harang. Pretty, lovely, she drew her checkbook towards her. Szép, gyönyörű, magához húzta a csekkfüzetét. But no, checks would be no use, of course. De nem, a csekkek természetesen nem érnének semmit. She opened a drawer and took out 5-pound notes, looked at them, put 2 back, and holding the 3 squeezed in her hand, she went back to her bedroom. Kinyitott egy fiókot, kivett 5-öt az 5 fontosok közül, megnézte őket, 2-t visszatett, majd a 3-mal a kezében visszatért a hálószobájába. Half an hour later Philip was still in the library, when Rosemary came in. Fél órával később Philip még mindig a könyvtárszobában volt, amikor Rosemary belépett. I only wanted to tell you, said she, and she leaned against the door again, and looked at him with her dazzled exotic gaze. Miss Smith won't dine with us tonight. Csak azt akartam mondani, mondta, és ismét az ajtónak támaszkodott, miközben elkápráztató, egzotikus tekintetével ránézett. Miss Smith ma este nem vacsorázik velünk. Philip put down the paper. Oh, what's happened? Previous engagement. Philip letette az újságot. Oh, mi történt? Előre megbeszélt találkozó. Rosemary came over and sat down on his knee. Rosemary odalépett hozzá, és az ölébe ült. She insisted on going, said she, so I gave the poor little thing a present of money. I couldn't keep her against her will, could I? She added softly. Ragaszkodott hozzá, hogy menjen, mondta,
úgyhogy adtam neki ajándékba egy kis pénzt. Nem tarthattam itt az akarata ellenére. Igaz? Tette hozzá halkan. Rosemary had just done her hair, darkened her eyes a little, and put on her pearls. Rosemary épp most készítette el a frizuráját. Egy kicsit kihúzta a szemét, és felvette a gyöngyeit. She put up her hands and touched Philip's cheeks. Felemelte a kezét, és megérintette Philip arcát. Do you like me? Said she, and her tone, sweet, husky, troubled him. Szeretsz? Kérdezte, és édes, rekedtes hangja nyugtalanította őt. I like you awfully, he said, and he held her tighter. Kiss me. Rettentően szeretlek, mondta, és még szorosabban átölelte. Csókolj meg! There was a pause. Volt egy kis szünet. Then Rosemary said dreamily, I saw a fascinating little box today. It cost 28 guineas. May I have it? Aztán Rosemary álmodozva azt mondta, láttam ma egy lenyűgöző kis dobozt. 28 guinea az ára. Megvehetem? Philip jumped her on his knee. You may, little wasteful one, said he. Philip megemelte az ölében. Megveheted, te kis pazarló, mondta. But that was not really what Rosemary wanted to say. De valójában nem ezt akarta mondani Rosemary. Philip, she whispered, and she pressed his head against her bosom. Am I pretty? Philip, suttogta, és a mellkasához szorította a fejét. Szép vagyok? He end. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Hungarian. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out, or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.